Egy meleg nyári napon Babóca, a Katica kislány jókedvűen nézett ki háza ablakán. Megreggelizem és sétálok egyet az illatos nyári réten. A sétára a talicskáját is magával vitte. Hát, ha találok valami érdekeset, amit majd hazahozhatok benne. Na hát, egy csodaszép cseresznye. Ez aztán a kincs. Finom ebéd lesz belőle. Megpróbálta feltenni a cseresznyét a talicskára, de túl nehéz volt. Babóca hiába erőlködött, nem sikerült megemelnie. Épp arra járt Bogyó, a csigafiú. Miért buslakodsz, kis Katica bogár? Nem tudom feltenni a cseresznyét a talicskára. Ne buslakodj, majd én segítek. Együtt tényleg sikerült felemelniük a cseresznyét talicskára. Babóca köszönés nélkül hátat fordított Bogyónak, és elindult hazafelé. Bogyó csalódottan nézett utána. Nem gondolod, hogy nekem is járna ebből a cseresznyéből? Hiszen segítettem neked. De hát ezt a cseresznyét én találtam! Nem adom, az enyém! Nekem is jár belőle! De Bogyó nem hagyta magát, ráncigálni kezdték a cseresznyét. Nem adom, az enyém! Nekem is jár belőle! Addig rángatták ide-oda a cseresznyét, még ketté nem szakadt. Bogyó és Babóca pedig a földre huppantak. Meglepetésükre a cseresznyéből egy dühös kukac bukkant elő. Mit tettetek a cseresznyémmel? Hiszen ez az én lakásom. No, nem kell úgy megijedni, szívesen megmutatom, hol találtam ezt a cseresznyét. Ott majd nektek is akad majd harapnivaló, és én is választhatok magamnak új házat. A kukac bemászott a talicskába, és együtt elindultak a cseresznyefához. Csak hamar meg is találták. A fa tel is tele volt édes, illatos cseresznyével. A kukac hamar álomba szenderült. Bogyó és Babóca pedig hosszasan csemegéztek. Cseresznyemajszolás közben gyorsan szaladt az idő. Későre járt már, amikor hazaindultak. 2 cseresznyét vittek magukkal, az egyiket Bogyónak, a másikat Babócának. Próbálok. Napnyugtakor értek Bogyó házához. Leemelték a talicskáról az egyik cseresznyét, aztán elbúcsúztak egymástól. Bogyó hosszan integetett Babócának csöppháza ablakából. Babóca visszaintegetett Bogyónak. Bogyó hamar elaludt az izgalmas nap után. Álmában újra cseresznyék között ugrándozott Babócával, és kedvükre falatoztak, még tele nem lett a bendőjük. Hamarosan Babóca is megérkezett. És ettől a naptól kezdve Bogyó és Babóca elválaszthatatlan jó barátok lettek. Vége. Bartos Erika, Bogyó és Babóca, a fülgyulladás. Egy őszi nap Babóca, a Katica kislány, vidáman nyitott be Bogyó házába. A patakhoz indulok kavicsot szedni. Velem tartasz? Most nem akarok, Babóca, nem érzem jól magam. Fáj a felem, és a füleim is. Hű, de piros az arcod, Bogyó. Te lázas vagy, gyorsan szaladok Bagoly doktorért. A Katica kislány meg sem állt Bagoly doktor odujáig. Kedves Bagoly doktor, gyere gyorsan! Bogyó nagyon rosszul érzi magát. Siess! Bagoly doktor gyorsan összepakolta orvosi táskáját, és már indult a beteghez. Szervusz, Bogyó! No, hadd lássam, mi bajod? Először is meghallgatom a mellkasod. Lélegezz mélyeket. Most pedig mutasd a hátad. Tásd nagyra a szád, megnézem a torkodat. Nem is. akarom! Pedig meg kell néznem, hogy piros-e. Most pedig belekukkantak a füledbe ezzel a kis töltsérrel. Ez már végképp nem tetszett Bogyónak, sírni kezdett, és kezét a fülére szorította. Ne butáskodj, Bogyó, ez egyáltalán nem fáj. Nos, Bogyó, neked bizony fülgyulladásod van. Csúnyán megfáztál. Ha jól sejtem, nem sokat hordod a sapkádat? De ugye meggyógyulok. Hát persze, hogy meggyógyulsz. Elmondom, mit kell tenned.
Vegyél be minden reggel, ebből az orvosságból vegyél be minden reggel egy teli kanállal, ide sok teját, és tegyél a füledre meleg kölessel teli bugyrot. A barátai nyomban Bogyó segítségére siettek. Baltazár mézet hozott. Pie Kamilla virágot. Aztán teát főztek a betegnek. Babóca kölest melegített egy serpenyőben, aztán beöntötte 2 pici zsákba. Ezeket a zsákokat szorítsd a füledre, amíg ki nem hűlnek. Bogyó a fülére tette a 2 meleg csomagot, de a keze hamar elfáradt, így a fülmelegítés nem tartott sokáig. Bogyó, ez így nem lesz jó. De aztán támadt egy ötlete. Tűzcérnát keresett, és hamarosan egy csinos sapkával tért vissza. A sapkának zsebei vannak, amiben épp belefért a meleg kölessel megtöltött bugyor. Bogyó felvette a sapkát, és le sem vette, amíg a köles ki nem hűlt. Bogyó hamarosan jobban lett. Sokat pihent, sok teát ivott, bevette az orvosságot, és naponta 3-szor fölvette a fülmelegítő sapkát. A barátai minden nap meglátogatták. Mesét olvastak és báboztak neki. Másnap reggel Babóca csodaszép köveket vett észre Bogyó asztalán. Hű, Bogyó, ezek nagyon szépek. Kitől kaptad? Én magam szedtem őket a patak partján. Magad szedted? Ez igazán nem volt szép okos ötlet, hiszen még meg se gyógyultál. Most aztán újra vissza fogsz esni. Babócának sajnos igaza lett. Estére Bogyónak megint magasra szökött a láza, ismét ágyba kellett feküdnie, sokat kellett pihennie, és fel kellett tennie a fülmelegítő sapkát. A kis csiga most már minden utasítást betartott, nagyon szeretett volna végre meggyógyulni. Ahogy viszont Bogyó egyre jobban lett, úgy lett Babóca egyre rosszabbul. Bizony elkapta a betegséget. Most aztán Bogyó ápolta Babócát. Teát főzött neki, és megtöltötte a sapka zsebeit meleg kölessel. Bagoly doktor Babócához is eljött. No lám, egy újabb kis beteggel van dolgom. Ezt bizony jól elkaptad Bogyótól? Elmondta Babócának is, mit tegyen, hogy hamar meggyógyuljon. Aztán Bogyót vizsgálta meg újra. Hiszen te már nem is vagy beteg. No azért hadd lássalak. Minden rendben, meggyógyultál, kis csiga. Néhány nap ismét eltelt. Babóca is bevette az orvosságokat, sok teát ivott, sokat pihent, és hamarosan egészen jól érezte magát. Bagoly doktor is eljött újra, és elégedetten látta, hogy Babóca is meggyógyult. Most akkor mindannyian elmehetünk a patakhoz kavicsot szedni. De jól öltözzetek ám fel. Bogyónak és Babócának ezt már mondani sem kellett. Nem feledkeztek meg a sapkáról, sárról, meleg cipőről sem. Késő estig kergetőztek a patak partján, és vödreiket szebbnél szebb kavicsokkal szedték tele. Vége.